29-33 rally, Mén 7 éves. A Hódmezővásárhelyi Nemzetközi Furiózó Fesztivál fiatal mének kategóriájának helyezettje Kucsora István, Hódmezővásárhely tenyésztő. Furiózó The Bart 17, tévedés, Mén 9 éves. A fajta új telivérezett ménvonalának képviselője, a Hódmezővásárhelyi Nemzetközi Furiózó Fesztivál helyezettje, tenyésztője ifja Horváth Sándor, Kecskemét. Harmadik, Furiózó Aldátó 19 Idea, Kanca 5 éves. A Hódmezővásárhelyi Nemzetközi Furiózó Fesztivál fiatal kanca csoportjának helyezettje, a fajta újabb eredetű sportteljesítményben gazdag kanca családjának tagja, tenyésztő Fekete Balázs, Hódmezővásárhelyi. Negyedik, Furiózó 40-106 Jászmin, kanca 6 éves. A Hódmezővásárhelyi Nemzetközi Furiózó Fesztiválon korcsoportjának győztese jelenleg sportkipróbálás alatt áll, tenyésztője Kucsora István, Hódmezővásárhely. Következő fajta a Gibrán, amelyiket szólítjuk, 4 csodálatos ló vonul fel előttünk. Elsőként érkezik az arénába Gibrán 27-15 Mohány, Mén 3 éves. 2012-ben a fajta ménvizsgájának győztese, felmenői között eredményes teljesítménylovak, illetve teljesítményt örökítők található, tenyésztő Vörös József Gyűrűs. Második, Gibrán 27-2 Elek, Mén 4 éves. Mén kategóriában 2012-ben szemlegyőztes, tenyésztő Vörös József Gyűrűs. Mindkét fiatal mén a fajta C-vonalának reményteljes képviselője. Harmadik Gibrán a 24-65 Sellő, kanca 8 éves, 2011 és 12 években alföldi állattenyésztési kiállításon tartott tenyészemlék győztese, sportkipróbálását a militári szakákban kezdte meg, 2012-ben az előkelő kategóriában champion címet szerzett, tenyésztője az állami ménes gazdaság Szilvásvárat. Negyedik Gibrán 24-61 Harangvirág, kanca 8 éves, 2011-ben alföldi állattenyésztési